Hello, köszöntök mindenkit a csatornán. A mai videóban mindenféle tudományos alapok nélkül fogom elmondani az én személyes véleményemet, tapasztalataimat és megfigyeléseimet, hogy a narcisztikusnak mi a fő problémája, és mit szeretne ő nálunk elérni, és mi az ő motivációja. Kérem, csak azt hallgassa végig ezt a videót, aki nem a tudományos alapokra hagyatkozik, hanem az életből hozott megfigyeléseken alapuló összerakása ennek a puzzle-nek. De mielőtt elkezdeném a valódi mondani valómat, segítségül hívtam a Google-t, és rákerestem úgy, hogy mi a szenvedés. És akkor felolvasom röviden. A szenvedés vagy tágabb értelemben a fájdalom olyan tapasztalat, ami kellemetlenséggel, idegenkedéssel társul, és sérüléssel vagy károkozással fenyegeti az egyént. A szenvedés alapvető eleme az negatív érzelmi hatásoknak. A szenvedés ellentéte az öröm vagy a boldogság. Na már most elég sokan is sokfelől tudjuk, hogy a narcisztikusnak mindegy, hogy a spektrumban hol helyezkedik el, nem tud örülni, és nem tud boldog lenni. És hát valójában biztos, hogy ettől szenved is, amit ő megpróbál az állarcával eltakarni. És hát végül is minden ember szenved, de a narcisztikus ezt nem hajlandó bevallani, hogy igenis, hogy szenvedek, és hogy elegem van. Na most a narcisztikus embernél az rendkívül fontos, hogy az ő szenvedését azt rá tudja tolni a másikra. Na most, hogyha a másik ember, mindegy, hogy ki, nem hajlandó vele együtt szenvedni, tehát nem kezdi el sajnálni, nem kezdi el az energiáját belefektetni, hogy az ő szenvedésébe a másik személy részt vegyen, na most onnantól kezdve elindul a pokol. De ez a pokol soha nem ér véget, mert a narcisztikus mindenből szenvedést csinál. Igaz, hogy ez kifele úgy látszik, hogy ő happy, de hát ez az állarc, és ez az a megtévesztés, hogy minden dologban, akár műtét utáni dolog, akár anyagi veszteségből eredő probléma, vagy akár párkapcsolati nem egyetértésből való eredő probléma, bármi az életnek a nehézségeiből eredő probléma, az életben történő változásoknak a megélésében, tehát minden dologban, ami neki szenvedést okoz, abban másik félnek ugyanúgy részt kellene venni, mint szenvedő alanynak. Ha a másik fél nem hajlandó szenvedni együtt a narcisztikussal, mert egyszerűen immunissá válik, mert tudatosan rájött arra, hogy tulajdonképpen mindannyian szenvedünk. A másik fél is szenved. De ha tudatosan rájövök arra, hogy én már pedig nem akarok szenvedni a narcisztikussal együtt, na hát az is egy újabb lehetőség a narcisztikus részére, hogy büntetéseket eszközöljön. És ugye amikor nem vagy hajlandó a narcisztikussal együtt szenvedni, akkor megkeresi a úgynevezett cinkosokat és az úgynevezett együttműködőket, és hát cinkosoknak nevezem, megkeresi, és akkor ezeket felhergeli ellened, hogy az ő fájdalmában már nem tudsz részt venni, de valahogy úgy intézi, hogy te is elkezd szenvedni. A különböző intrikák, a különböző játszmák, a különböző gázlángozások, a különböző repülőmajmok által okozott szenvedéseket, illetve fájdalmakat, azokat ő okozza neked. Az örömre való képtelenség a narcisztikus részéről, a boldogságban való részvételnek a lehetetlensége a narcisztikus részéről. Én ezt nem tudom, hogy ez vele született, vagy a szülei által, vagy az élet nehézségei által, vagy a környezete, a fiatalkora, a mostani politikai helyzet. Nem lehet tudni, és ezt nem is akarom kutatni, hogy kinek mi, mert ez egyénileg változó. De az, hogy elvárja a narcisztikus tőled azt, hogy te együtt szenvedjél vele azért, mert neki nem megy annyira jól,
belsőleg. Lehet, hogy külsőleg tök jó megy neki, lehet, hogy nagyon sok pénze van, lehet, hogy meg tud téged venni kilóra, lehet, hogy tud anyagilag manipulálni, lehet, hogy még annyira nem is rossz az egészsége, de alapvetően a belső embere, a belső világa az egyszerűen, úgy mondjam, nem boldog és szenved. Na most ezt a szenvedést kiprojektálni a másikra, szerintem az egy nagy-nagy pofátlanság. És miért nem akarja a narcisztikus megtudni az igazságot? A szenvedéssel és a fájdalommal kapcsolatban. Tehát becsukja a füleit, becsukja a szemeit, ez így van jól, ahogy van. Hát szerintem azért nem akarja ő ezt meglátni saját magába. Azért nem akarja meglátni ezt saját magába, mert ő ezt élvezi. Tehát ő neki az okoz örömöt, hogyha a másikat valamilyen külső energia által tudja szenvedtetni. Tehát a szenvedtetés alatt azt értem, hogy a repülőmajmokkal különböző büntetéseket hajt végre a másik félen, és ezáltal ő látja a szenvedést, holott senki nem tudja, hogy ő okozza a szenvedést a manipulációjával, de ez neki viszont boldogságot, örömet okoz. Tehát igazából ő úgy tudja az örömöt és boldogságot elérni, hogyha a másikat szenvedni lát. Tehát, hogyha ő saját maga nem tudja szenvedésre ítélni azt a személyt, akit ő képécézett magának, hogy az a személy nem hajlandó szenvedni ő általa, akkor jól van, azt mondja, rendben van, nem akarsz szenvedni általam? Hát akkor majd szenvedsz mások által, de rajtam keresztül. Ez az óriási trükk ebbe az egészbe. És akkor nyugodtan tegyük föl azt a kérdést, hogy van-e szeretet abban, hogyha egy narcisztikus elvárja tőled azt, vagy tőlem azt, hogy én együtt szenvedjek vele, vagy helyette szenvedjek. Van-e ebbe valamilyen szeretet? Hát szerintem nincs, mert a szeretet az pontosan arról szól, hogy a másiknak az örömét akarom. Azt kívánom neki, hogy ő boldog legyen, és hogy ő örömet éljen át. Attól függetlenül, hogy nekem van-e örömöm, vagy nincs örömöm. Tehát itt kellene ezt valahogy elcsípni. És szerintem az a narcisztikus személy, aki nekem nem akar örömöt okozni, hanem csak fájdalmat, és csak szenvedést, és boldogtalanságot. Van-e nekem ezzel az emberrel valami dolgom? És mindegy, hogy ez egy családtag, ez egy rokontag, egy rokonságbeli személy, egy idegen, egy barát, egy társ, egy feleség, egy férj, mindegy, hogy kinek nevezem, hogy kell-e én nekem ezzel az emberrel együttműködnöm? Ez itt az óriási kérdés. Nekem az a véleményem, hogy egyáltalán nem. És hogyha én úgy döntök, hogy én ebben nem akarok részt venni, és elmegyek, és nem foglalkozom vele, akkor én ezáltal nem követek el semmilyen bűnt. Ez az én saját önvédelmem, és az önvédelemhez pedig jogom van. Ezt még a Biblia se tiltja, hogy védd meg magadat. Amikor a narcisztikus beteg lesz, akkor tulajdonképpen összedől az egész világ, és hát legalább 5-szörös mértékben, vagy 10-szeres mértékben elvárja azt, hogy te együtt szenvedjél vele. És hogyha az ő fájdalmait, fizikai fájdalmat, mondjuk egy műtét utáni fájdalmát, te azt nem fogod neki minden áldott percben, jaj, te szegény, jaj, de hogy fáj ez neked, jaj, de stb. Kiborul a bili. Egyszerűen nem tudja felfogni azt, hogy ez az ő dolga. És az, hogyha valaki egy betegséget kap, egy műtétre van ítélve, nem érzi jól magát, testi fájdalmai vannak, annak nem egy másik személy az oka, hanem ő saját maga. Ezt ő szerezte saját magának. És hát a másik pedig az, hogyha most beszélünk csak egy narcisztikusról. Tehát a fagyi az visszanyal, hogyha én évek hosszú, évtizedek hosszú során a másikat úgy bántalmaztam, hogy minden örömét, minden boldogságát elvettem, tönkretettem, akkor nem kapok én egyszer vissza egy olyat, hogy nekem is valami súlyos problémám lesz? És hát miért nem akar szembenézni a valósággal, az igazsággal a narcisztikus? Egyrészt akkor elveszíti a kárörömét,
Mert ugye a káröröm azt teszi őt boldoggá. Abból van neki az egyetlen öröme. Tehát ők nem a valóságban élnek, én nem tudom, hogy mibe élnek, valami álomképük van, vagy én nem tudom, hogy miük van, tehát nem is akarom kutatni, de rendkívül rossz karakter, tehát nagyon-nagyon vigyázni kell velük. Igen, és hát akkor visszatérve arra, hogy miért nem akarja ő a valóságot látni, és miért nem akarja ő meglátni, hogy vele probléma van, miért nem akarja az igazságot látni. A Bibliában benne van, hogy én vagyok az igazság, és én vagyok az élet. Na most ez tulajdonképpen az Istenhez vezető út lenne, először Jézushoz, és utána az Istenhez vezető út lenne, aki az egyetlen segítség minden ember életébe. De mivel a narcisztikusok nagy része abszolút materialista, tehát nem hisznek a szellemvilágban, nem hisznek az Istenben, és ők csak az anyagtól várják a változást. Legalábbis akiket én ismerek. Tehát én most nem akarok senkit se elítélni, és nem akarok senkit sem megítélni úgy, hogy ők nem spirituálisak vagy valami, de akiket én ismerek, ők maximálisan materialisták, Isten gyűlölők, Jézus gyűlölők, nem akarják meglátni az igazságot és az életet, pedig sokkal, de sokkal könnyebb lenne az ő életük is. Le tudnák dobni az állarcukat, szabadon, boldogan, örömteli életet tudnának élni másokkal. Ahol már egyszer kiderült, és a bántalmazott ráébred arra, hogy itt egy narcisztikus általi bántalmazásnak az áldozata, és a narcisztikus ezt tovább nem tudja művelni azzal az adott személlyel, és a baráti kör, a rokonságnak a körei, tehát a szűk környezete, ez már nem elég neki, mert már nem veszi a lapot a bántalmazott, tehát már senkit nem tud megbízni azzal, hogy a bántalmazottat tovább bántalmazza ő általa, ő rajta keresztül, akkor keres egy új területet és egy új személyt, egy új valakit, akinél tovább tudja folytatni ezt a nem valami szép tevékenységét.